19 ágazatban 50 szakmát kínálnak a Nyíregyházi Szakképzési Centrumban. A szakértelem és a gyakorlati tudás elsajátításában garanciát jelent a diákoknak, hogy jelenleg közel 100 duális partner segít abban, hogy a képzési kínálat valóban megfeleljen a munkaerőpiaci igényeknek. Nagy örömünkre szolgál, hogy nem csak a szakirányú oktatásban partnereink ezek a partnerek, hiszen ugye 9-ben szakképzőiskolában, 10-ben technikumban az ágazati alapoktatást követően kikerülnek duális partnerekhez a tanulók, hanem ezen túlmutatva bekapcsolódnak a tanár továbbképzésekbe, a tananyagfejlesztésekbe, és hát egy konkrét példát mondanék, a NI Hungary Kft., akivel egy stratégiai megállapodást is kötött a szakképzési centrum, ő konkrétan a bánkiban egy szaktantermet is kialakított velünk közösen, és ott például tananyagfejlesztés eszközökben, tanártovai képzésekben fontos kapcsolódási pontok vannak, és együttműködve azt gondolom, hogy nagyon szép eredményeket tudhatunk magunk mögött. Nagyon fontos megemlíteni az okleveles technikus képzést, hiszen hát ez is ennek az évnek az eredménye. Két iskolánkban, a Bánkiban és a Széchenyiben indult el az okleveles technikus képzés, a Széchenyiben gazdálkodás menedzsment, a Bánkiban pedig műszaki területen 32 fős osztályt tudtunk elindítani. Ők olyan tanulók, akik már most tudják, hogy felsőoktatásban szeretnék folytatni a tanulmányaikat, és ez azt jelenti, hogy minimum 30 kreditet a felsőoktatás beszámít a továbbtanuláskor majd, és így lerövidül akár egy fél évvel is az ő felsőoktatási tanulmányuk. Ezeket a képzési programokat, amelyet a okleveles technikus képzés keretén használunk, már a felsőoktatással együtt alakítottuk ki, és hát nagy büszkeséggel tölt el, hogy jelenleg az országban 45 szakképzőiskola folytat okleveles technikus képzést, és ebből 2 Nyíregyházi, a Nyíregyházi Szakképzési Centrumhoz tartozik. Az egyik újdonsága a vegyipari technikus képzés azok számára, akik a továbbiakban a városban működő gumiipari vagy műanyagipari nagyvállalatok egyikében képzelik el jövőjüket, vagy szívesen helyezkednének el a gyógyszeriparban. A Veselényi Miklós Technikum és Kollégium vegyipari ágazatában nyílik lehetőségük az iparág legkorszerűbb szakmai ismereteinek elsajátítására. Újdonság továbbá az alternatív járműhajtási technikus, amely például a hibrid, a tiszta elektronikus hajtású, az LPG vagy CNG hajtású járművek felépítését, működését, gyártását ismerheti meg a szakmára jelentkező. Az újdonságok bevezetését az erőforrások beosztása, a kiegyensúlyozott gazdálkodás és a bevételek tették lehetővé 2021-ben. Itt van mögöttem egy szimulátor, talán látszik is a képen. Ez a legújabb beszerzésünk, vagy igazából mondjam az ajándék, mert igazából ez egy projektnek a részeként kapott eszköz, amiről itt a mögöttem látható. Ez egy GINOP-os projekt, amiben igazából ágazati képzőközpontokat fejlesztünk, és annak a keretében kaptunk egy gyártósi szimulátor berendezést, ami megteremt lehetőséget annak, hogy egy gyártósi szimulátornak a programozása, működtetése, vezérlés igazából hogyan sajthatott el a szakmában résztvevő technikusok számára. Tehát ez egy projektnek a része, ami még igazából nem zárult le, csak elindult valahogy a fejlesztés. De ha körbenéznék az alkotóműhelyben, rengeteg olyan berendezést látunk, ami különböző projekteknek az eredményeként valósult meg, vagy kaptuk meg itt a fejlesztések során. Gondolok itt akár a robotokra, akár a szimulátorokra, akár bármilyen típusú nyomdaipari eszközökre. És ezt az ágat szeretném tovább folytatni a jövőben is, hogy fejleszteni, mert igazából a világ nem állt meg. A világ folyamatosan fejlődik, és jövőre igazából azt hiszem, hogy még több igény jelentkezik majd az iskolák részéről is, arra, hogy modernizáljuk az iskolákban lévő technikai eszközöket, oktatási eszközöket, mert megköveteli most már a 21. század azt, hogy igazából a régit lecserélve képezzünk újabb és újabb szakembereket, akik újabb és újabb eszközöket tudnak majd igazából bánni és működtetni. Ezért részt veszünk minden olyan fejlesztési projektben, amit az állam részünkre megnyit. A kancellár elmondta, energetikai beruházás keretében 4 iskolájuk újulhat meg jövőre, és egy 21. századi iskolafejlesztési program keretében a centrum egy teljes iskolája is új külsőt és belsőt kaphat. Az oktatás területén további változást jelent, hogy a kreatív terület iránt érdeklődő fiatalok számára 11 kreatív technikum is elindul a jövő évben. Nem csak a divat, stílus, tervező és a könnyűipar lesz elérhető a tanulók számára,
hanem fotográfus, színháztechnikai területekkel is szeretnék bővíteni a képzést. Emellett a szakképzési törvény módosításának köszönhetően bevezették a rugalmas tanulási utakat, melynek keretében 3 egymással összefüggő és egymásra épülő program elindítása vált lehetővé, amely a gyermekek felzárkóztatását segíti elő sikerrel. A tehetséggondozás és a különböző ösztöndíjprogramok mind azt eredményezik, hogy a tanulók örömmel és ösztönözve tanulnak, és a végzett tanulók tudása megfelel a munkaerőpiaci igényeknek.